Nyitott utakon haladunk, napsütés és zene velünk, kamperben álmodozunk, szabadság a célunk. Itt egy nagy börtön, hát nem tudjuk, hogy milyen dolgok lehet itt a raboknak, de nem lehet rossz a kilátás. A ronda egy építmény. Életet élünk álmunkban, nézd el, készítjük a te kampered is. Éjszaka ég alatt pihenünk, csillagok táncolnak felettünk, oly gyönyörű ez az élet, mindig úgy. Ennek a városnak a neve Leshe, de nagyon nagy élet folyik itt, és az éjszakázó helyünk az a vár lenne ott fönt, azt néztük ki. Mire azt hittük, hogy csak egy ilyen kis semmi. Egy kis semmi vár. Falu szélén egy vár. Aztán közben meg kiderült, hogy bejöttünk egy nagy turista központba. Ezt a jó kis alvóhelyet találtuk. Szép jó reggelt mindenkinek! Ezen az esős reggelen és mutatom, hogy hol ébredtünk. Aztán, hogy majd mit csinálunk ebbe az esős időbe, az még kérdés. Ott mellettünk pedig egy francia pár kemperezik. Na így már jól látszik a vár. Ez egy nagyon nyugodt parkoló, az is egy nagyon jó hely itt megállni bárkinek is, aki erre jár. Ajánljuk, ott lent látszanak a lagúnák. Azt láttuk egyébként, hogy elég sokan vannak ebben a városban. Nagy turizmusa van, egész nagy. Minden megtalálható, ami szükséges arra, hogyha valaki jól érezze magát. Sok étterem volt a városban, bárok, kávézók. Ha csak lenne jó idő, és akkor mi is fel tudnánk fedezni ezt a részt. És a tenger felül fúj a szél, és esik az eső. Vagy legalábbis már csak cseperek, hál' Istennek. És most beállunk úgy, hogy reméljük, hogy szuper lesz, mert jól el vagyunk ide bent. Hoztunk volna zsugát, zsugázhatnánk, ugye? De nem akarunk zsugázni. Ja, nem akarunk zsugázni, hanem szeretnénk menni valamerre kirándulgatni. Na de hát ezzel nem tudunk mit csinálni. Ha eső van, akkor a nagyobb kemperekben is ugyanúgy gubóznak az emberek, mint ahogy mi. Most kérdeztük meg az otthoniakat, és otthon is szaridő van, úgyhogy akkor nincs elkeseredés, mert ha otthon lennénk, se lenne jobb a helyzet. Jó van ez így. Akkor nézzük milyen kint. De úgy látom, hogy azért eléggé csendesedett. De jó lenne megállna az eső. Ezt a csodát, ahogy itt végigment a vihar, a felhők most elvonulnak. Fú, de jól néz ki. Ezt látni kell. Az előbb egy nagyon nagy eső jött hirtelen, de semmi baj, mert mentegetjük pontosan lefele a videóinkat és a képeinket, mert már olyan sok van, hogy megtelt a rendszerünk. Én már megint teszek-veszek. Tegyél, vegyél, én megcsinálom a operatőr munkát. Szuper nagy parkoló van. Sík is, viszonylag egyenes, úgyhogy nem kell keresni olyan pontot, hogy merről kell a fejünknek lenni, mert mindegy, hogy előről, hátulról egyenesnek tűnik mindenütt. Szuperül lehetett aludni. Na jól van, nézzétek arra! Ott a tenger. Itt előttünk a Leszhelyi völgyet láthatjuk, a Leszhelyi síkságot. És egyébként ez a Leshe arról híres, hogy Skanderbég
Itt verte vissza a törököket, vagyis hát a híres törökverő Skanderbég nevéről ismeretes. Itt halt meg maláriában. És itt egy mauzóleuma is van, állítólag, amit majd valószínűleg meg is nézünk. Ha tudnátok, milyen jó érzés innen fentről nézni egy egész várost és hegyeket, közben kávézunk, megreggeliztünk. És alattunk a város, a erről lábam is, arról is. fel van téve ide a másik oldalra. Tök jó, pont a méretünk. Van egy pár bunker is, már azt felfedeztük. Ugye Enver Hodzsa idejéből. És akkor most megnézzük Skanderbég emlékművét, meg ezt a várat egyenlőre. Aha, A egyelőre mai az nap ott el. kezdésének. Mit találtál, Macika? Itt a várnál találtunk egy kis teknős békát. Na merre is menjen? Apukájának fogadott, ide jön hozzám. Tényleg? Megy Ja, hozzá. ezek az ő járataik lehet, nem? Nézd Aha. meg, pont ilyenek. Milyen kis öreg a lába. Na, hadd menjen dolgára. Megy a családhoz. Akkor mennyibe kerül? Ott nem látom kiírva. Ja, ott van 300 lek. Aha. Bejöttünk Lecseha várába. De legalább hozzájárultunk most az albánoknak a... Hozzájárultunk, meg cserébe kapunk azért klassz kilátást. Igen, nem mint hogyha ott a parkolóban jó ki... Látsz egy 360-as panorámát. Igen. Na menjünk akkor a várfalra. Itt vagyunk a várfalon, csak mutatom, hogy azért látszik jó kis meredek. Látszik az Adria innen a várból tökéletesen. Meg a lagunák ott végig, végestelen végig. Milyen mutatósak. Mennyire szépek ezek a lagunák, és mekkora madárvilág lehet benne, meg élővilág. De jó, hogy bejöttünk ebbe a várba. Itt alattunk folyik a Drin folyó. Beleömlik az Adriába. Szépen kanyarog. Elég kis lassú folyócska itt már ezen a részen. Na menjünk tovább a várfalon, még mielőtt el nem kezd szakadni az eső. Merről jöttünk, mutasd? Aha, Ott jöttünk be. igen, arra van. Arra van Skoder. Ott. Uh-huh. Ott még vannak a nagy hegyek, ahol a tett hegység szerintem már ott kezdődik, nem? Uh-huh. Skoder után úgy hosszan begyűjtünk. Igen. Montenegró fele. Igen, és látszik is, hogy ott jönnek végre az autók. És arra szólnak végig, nézd meg. Ott végig Akkor mi látod? jobban jártunk, hogy este Ott, jöttünk igen, be. ott teljes ott van a sor vége. Uh-huh. Messzi. De arra fele is, ugyanúgy, véges Ugyanúgy. végig arra szólnak. Uh-huh. Most mentünk volna tovább. Arra, hogyha mivel mi azt a tengerparti részt néztük ki, ami valahol Hát ilyen Persze. beacheket, aha. alatt van, vagy nem.
Ott van a mi kis minikemperünk. Ott éjszakáztunk. Nagyon jó kis hely az ott. Kemperezni éjszakára. Bivakolni, senki nem szól ránk. Nyugalom van. Tök jó. Hát ez volt a vártúránk. Hogyha ezt a várat is úgy megcsinálnák, mint például a Füzéri várat Magyarországon, akkor kaszálhatnának itt is sokkal több bevételt. Szerintem menjünk itt emelről. Itt vagyunk Leszhében, itt majdnem a főutcán, egy ilyen kis street food étel bárban, de kiültünk és nagyon finom ez a kis szuflaki? Szuflaki. Ja. Tök jó így nézni az embereket, ahogy így jönnek, jó mennek, jó a levegő. És mennyire került, ezt mondjuk el? A sör az volt. Egész 6 euró. 6 euró, de a sör mennyi volt külön? 1,5 euró. Igen, a szuflaki az enyém, ez 200 lek, a tiéd 7 meg? euró, ez 2,5. Na. Így 6 euró, 2400 forint. Olyan autókkal jönnek itt egyik-másik ember, hogy azt nézzük, hogy nem csak ilyen kotlamercik vannak, hanem és egy csomóan cigiznek, meg telefonálnak vezetés közben. Na, a srác is a fehér autóban, az is. Nem mindenki a telefonját nézi vezetés közben. Na, ott is a vészvillogó kirakta, látod azt a... Egy megáll a másik. Igen, aztán mind a kettő harmadik is. vészvillogózik. Pedig a rendőrök jönnek, mennek. Dudálnak, villognak. De még most egész nyugodt a forgalom, nincs is nagy forgalom most, ugye? Igen. Most megnézzük Merci. a mauzóleumot, Skanderbégnek. Jól laktunk. Ez nagyon jó volt ez a kaja most, jól esett. Igen. Na, ígyuk meg ezt az És elbárt, mennyiért? aztán Mondtad, mennyiért ettük? Mondtam, 2500 forintért. 2004-ért. Ja, 2004-ért, bocsánat. Ketten. Ketten. Igen. Hoppá. 3 óráig 100 lek, 3-tól 8 óráig 250 lek, 8-tól 24 óráig 300 lek a parkoló. De nézd csak, ott van, hogy lakókocsiknak is van, ott van a parkoló, buszoknak is külön. Hát ez teljesen korrekt így. 24 órára 10 euró. Itt a kemper parkoló. Van egy ásatás. És ott aludtunk. Ott aludtunk fönt a várnál, és hogy milyen jó idő lett hirtelen, és milyen kultúrált a játszótér. Akkor egy kicsit odébb nézzel, és akkor rögtön találsz valami kivetni valami. Jó, egyébként meg ott van az a városrész, ott, az a városrész már ott. Az olyan elég putrisnak tűnt. Milyen? Nézd csak, de jó kis infópont. Na, mutatja, hogy itt van a mauzóleum, szerintem távolabbról menni, mert jobb távolabbról, ja, aha. Ott a mauzóleum Skanderbégnek, a plázs. Nézd csak azt a kis hidat ott. Ott majd menjünk már fel a Székesegyházhoz, ugye megnéztük a mauzóleumot. És ott vannak a lagunák is. Na hát itt eltöltünk még, szerintem a holnapi nap még simán ráfér. Hát lakat van rajta, de körbejárjuk, aztán meglátjuk, hogy egyáltalán megnézzük, hogy Vagy a lakatot nyitom ki, vagy nem. egyáltalán nem is tudjuk, mikor van ez nyitva, mert De jó nagy rés van az ajtó közben. be lehet kukucskálni. Jöttünk ide a híres törökverő Skanderbégnek a mauzóleumához. Amúgy nem ide akartunk jönni, de Ide hozott bennünket Láttunk. most a sors. Na jó van. körülnézünk. És Akkor- kiderült, hogy itt halt meg, itt temették el Skanderbeget. 1468-ban. Persze, hogy megnézzük. Persze. Na nézzük meg akkor. Ugyanaz a szobor, ami Krujában van, nem? De, ugyanaz a szobor. Azért milyen jól néz már ki a Skanderbég mauzóleuma itt lent, ott meg fent a vára. Szent Nikolás katedrál. Kimérős kávé. Ez drágább, 1008 meg 1500. Aha. Játszanak itt a piros, hol a pirost?
Itt dominóznak a sarkon a bácsik. Bekerített bennünket itt a motorját, itt hagyta az autó mellett, de dudáltunk egyet, és jött egy bőr, és előrébb állt. És hát a kupóval szóljon. Nyitott utakon haladunk, napsütés és zene velünk, kamperben álmodozunk, szabadság a célunk. Városok és hegyek mögöttünk, új helyek felfedezve, életünk szép pillanatai, mindig úton, mindenhova. Szabadság, szabad úton, kamperben suhanunk, életet élünk álmunkban, nézd el, készítjük a te kampered is. Éjszaka ég alatt pihenünk, csillagok táncolnak felettünk, oly gyönyörű ez az élet, mindig úton szerelmesen, habos fel